Az első kisfiam az 2 veszteség után fogant meg, 2021 tavaszán, és a végén én minden nap elmentem sétálni, hogy induljon, hogy ha szeretne, akkor jöjjön, ne az csak, hogy otthon ülök és várom a végét, és az egyik túra után hazaértünk, még jöttek barátok, és este 11-kor, fürdés után egyszer csak puk, és elfogytam magzatvíz egy része. És otthon vártuk a fájásokat, még feküdjek le, még lefeküdtem egy kicsit, és 3 percenként jöttek félperces fájások, de nem voltak erősek, de rendszeresen szépen beálltak, először 5 perces, 3 perces, nagyon, hogy nagyon bíztam benne, hogy ez jó lesz, és hogy haladunk, és éjjel 3 óra körül bementünk a kórházba, ott a férjemet nem engedték be a vizsgálatra, kiküldték, és mondták, hogy hát szűk egy újnyi a tágulás, mélyszáj nagyon magasan fönt, és feküdjek le, kaptam egy vajódót, várjuk meg a reggelt. És mondták, hogy akkor a férje szépen hazamegy, és majd ők szólnak, hogy mikor jöhet be a férjem. Másnap reggel még elmentem mosdóra, utána megkértem a szülésznőket, hogy szeretnék lezuhanyozni, azt megengedték, de mondták, hogy siessek, illetve még sétálni is szerettem volna kimenni, lépcsőzni, hogy haladjon a folyamat, hogy legyenek fájások. Mondták, hogy nem mehetek ki, én, mint a jó kisgyerek, szépen visszamentem a szobába, de még félfüllel hallottam, ahogy azt ecsetelik reggelizés közben, hogy milyen felelőtlen anyuka vagyok, hogy ezzel veszélyeztetem a gyerekemet, hogy én lépcsőzni szeretnék. És én így visszafeküdtem, és vártam a csodát, hogy beinduljon. Közben már kezdtem összeomolni, hogy én nem így gondoltam, hogy így indul a szülésem, vagy ez lesz. Reggel 8-9 körül jöttek, hogy akkor bekötik az oxitocint, de még előtte legyen egy vizsgálat, aminél utólag rájöttem, hogy nem szóltak róla, hogy akkor még a maradék burkot is megpróbálják megrepeszteni, illetve én gondolom, hogy kezeltágítás is volt még hozzá. Erről így szépen nem tájékoztattak. Bementem a szülőszobára, ott mondták, hogy akkor a bugyit le kell venni, szivárgó magzatvízzel. Én ezt így elengedtem a fülem mellett, mert úgy voltam vele, most hadd legyen már addig rajtam a bugyi, ameddig nekem az kényelmes. Kaptam egy műanyag kertiszéket, azon ülhettem, hátam mögött volt a labda, azt nem mertem lekérni, mert nem olyanok voltak a szülésznők, akitől lehetett volna kérni. Bekötötték az oxitocint, nem jöttek úgy a fájások, szerintem fél órán, 3-4 órán belül a maximális adagot adták az infúzióban, és akkor vártunk. Közben egyszer ki kellett mennem mosdóra, akkor szóltam, hogy szeretnék kimenni, mégis megkaptam rá az engedélyt, hogy kimehettem mosdóra. Visszafelé rám szóltak, hogy a bugyit még mindig le kell venni, és akkor már nem volt erőm ellenkezni, levettem a bugyit, a szivárgó magzatvízzel egy darab betétet kaptam a lábam közé, hogy azt szorongassam, miközben ülök a széken. És annyira megalázó volt, hogy nekem a bugyi az fontos. Nyilván azért próbáltam mozogni, mert egy helyben ülni hosszú órákon át nem túl kényelmes, főleg úgy, hogy a karomat sem nagyon tudtam mozgatni. Akkor néha elakadt az infúzió, mert megmozdítottam a kezemet, akkor bejöttek, szóltak, hogy ne mozogjak, mert nem folyik az infúzió, ez így nem lesz jó. Azért valamikor csak felálltam, mert kényelmetlen volt már ülni, meg hát azért valamennyi fájás lett belőle, de nem az a természetes fájás. Görcsöd, de nem annyira. És akkor délután 1 óra körül bejött a doktornő is, meg a szülésznő is, hogy akkor megvizsgálnak, még mindig csak egy újnyi, és akkor gondolkodjunk el a császáron, mert közben a kisfiam szívhangés kezdett leesni, és szóltak, hogy akkor szólhatok a férjemnek, hogy jöjjön be megbeszélni a császármetszést. És igazából arra jöhetett be. Bejött, hát nyilván nem az első ilyen szeparáció után az embernek, hogy akkor most megbeszéljük a műtétet, jöttek visszaszólni, hogy döntöttünk, lesz műtét, vagy nem lesz műtét.
mondjuk nem tudjuk, még kérnénk időt, és végül a műtét mellett döntöttünk, mert azt éreztük, mert annyira egyedül voltam, annyira rossz volt, hogy mondom, hogy ezt nem tudom így folytatni. Előkészítettek, lent elmondtam, hogy én szeretném kérni, hogy a férjem megkapja a gyerekünket, illetve nem szeretném, hogy le legyen fürdetve. De nyilván ebből, mire a műtét vége lett, semmi nem lett. Az anesztes hölgy az nagyon kedves volt, borogatta a homlokomat, simogatott. A műtét alatt az orvosok megbeszélték fölöttem a karácsonyi ajándékokat, hogy gyerekkori élményüket, és mint egy darab hús, én ott feküdtem, és azon gondolkodtam, hogy akkor én már nem fogok tudni otthon szülni. Hogyha én most engem felvágnak, akkor itt ennyi volt. A műtét után egy felöltöztetett, lefürdetett, sapkás babát kaptam. Férjem nem foghatta meg, lejárt az aranyóra, férj haza, látogatási tilalom, 3 napig ránk sem nézhetett, de úgy, hogy ajtóból sem, meg üvegen át sem jöhetett be. Engem éjszaka hagytak aludni, reggel hozták a kisfiamat. Én nem tudom, hogy mi történt vele abban a nem tudom hány órában, amíg távol volt. Annyit kérdeztem, hogy kapott-e pótlást, tápszert. Elvileg nem kapott, de én nem vagyok benne biztos, hogy tényleg nem kapott, mert nagyon sokat távol volt, és ennyit szerintem nem bír ki egy csecsemő. Egy éjszaka volt, amikor nagyon sokat sírt, és másnap is sírt, és a csecsemős nővér úgy hozta vissza a fiamat, hogy hallgassa ezt az, akinek 2 anyja van, az üvöltő gyerekemet. És én ott majdnem hazajöttem, hogy ezt ott bent még egyszer nem fogom végighallgatni. Végül otthon beindult a tejem is, és nagyon-nagyon sokáig tudtam szoptatni, és egyelőre nem terveztünk második gyereket. És a kisfiam 9 hónapos volt, amikor azt álmodtam, hogy én otthon szülök, álmomban, békességben, a saját ágyunkra támaszkodva, és érzem a kis buksiját, ahogy jön ki, és álmomban kislányunk született. És ezt nem tudom hányszor álmodtam, nagyon-nagyon sokszor, és akkor néztem, hogy pozitív a terhességi teszt. És az első gondolatom az volt, hogy na nem, ezt még egyszer nem. Még annyira bennem volt az első szülés, hogy nem. Tudatosan készültem, a jogaimnak utána néztem, hogy mit tudok tenni, azért, hogy még egyszer ez ne ismétlődjön meg. Milyen lehetőségeim vannak, mit tudok visszautasítani. Hozzájárult még a nyugodt várandósághoz az is, hogy a kórházban orvos hiány miatt nem volt várandós gondozás. És én ennek nagyon-nagyon örültem, mert senki nem piszkált, hogy miért ezt csinálja, miért azt csinálja. Egy teljesen nyugodt, békés, tényleg egy álomszerű várandóság volt. Egyik este a kisfiamat elvitte a férjem altatni, és elkezdődtek a fájások. De nem voltak olyan erősek, és másnap délelőtt, ugyanúgy reggel, ahogy fölkeltem, 20 percenként jöttek a kontrakciók, és én nagyon örültem, hogy elindult magától. A kisfiamat délben a nagyszülők elvitték, és onnantól kezdve indult a buli. Én még egy forró fürdőt vettem, a fájások nem múltak el, és olyan jó volt egyedül is lenni, ott nyugodtan, ott békében, nagyon-nagyon jó volt, és utána szóltam a férjemnek, 3 óra körül, most már jó lenne, hogyha hazajönne, aztán még 2-en vajultunk, 5 percesekre beálltak, labdán, őtölelve, ringatózva, úgyhogy közben tudtam enni és inni, és senki nem mondta azt, hogy nem ihatok, nem ehetek, mert az elsőnél azért ott is megkaptam, hogy ettem 2 gereszt almát, és hogy így nem tudnak műteni, meg mi az, hogy én ettem. És most Pesten szültem magánintézményben, és olyan 8-9 körül elindultunk a dúlámmal és a férjemmel a kórházba, és szűk egy ujj, 1 centi, mészáj magasan és kemény.
aztán jött a doktornő, még mondta, hogy menjünk ki sétálni, 1 órát sétáltunk a Dunaparton, az is nagyon-nagyon jó volt. Visszamentünk, annyi változott, hogy a mészáig kicsit puhult, meg egy picit lejjebb jött. És akkor burkoltam, felajánlotta az újabb császármetszés lehetőségét, amit én elutasítottam. Már megírták a kórházi felvevő papírokat, hogy engem bent tartanak, de mondtam, hogy én akkor szeretnék hazamenni. Hogyha így áll a helyzet, akkor én hazamennék. És elfogadták a döntésemet. Annyit mondott a doktornő, hogy nincsen időkorlát, náluk nem kell időre szülni, nem kell időre gyereket produkálni, legyen velem valaki, mert nagyon hirtelen beindulhat a folyamat, amit akkor még nem hittem el. Hazamentünk, éjszaka még aludtam, meg tehát fájások is voltak, arra fölkeltem, visszaaludtam, másnap 20 percesekkel indítottam ugyanúgy, viszont már hiányzott a fiam, úgyhogy még kora délután átmentünk a anyukámékhoz, ahol a nagyfiam volt, akkor még vele voltam egy kicsit, az is olyan jó megnyugtató volt. Nyilván ott is voltak fájások, ott is igénybe vettem a nagylabdát. Ettem még nagy adag vacsorát is útközben hazafelé, annyira jó volt, és nyilván közben jöttek a fájások, de annyira jó volt, és levetköztem, ülnék rá a WC-re, és puk, és magzatvíz elfolyt, egyre erősebb fájások lettek 3 percenként, jöttek, a 20 percesből lett 3 perces fájás, és elindultunk, közben a dúlám jött külön autóval utánunk, mert annyira hirtelen indultunk, és útközben elkezdett fájni a hegem, és egyre jobban fájt a hegem, és mire beértünk a fájásnál, már csak a hegem fájt. Megvizsgáltak, és szűk 2 ujj, tehát 3 centi. Na, ott egy világ dőlt össze bennem, hogy még mindig csak itt tartunk. Viszont már csak vergődni tudtam a fájások között, mert annyira fájt a hegem. És szóltak az orvosnak, az orvos kényelmesen lesétált, rám nézett, és annyit kérdezett, hogy jó lesz a császár. Mint kiderült, a férje meg a dúlám mondta, hogy a hegem az valahogy kifordult, úgy nézett ki elvileg, én nem láttam már, én akkor nem voltam képen, hogy úgy nézett ki a hasam, mint hogyha a hasüregben lenne a gyereknek a feje. Közben még készítettek elő a műtétre, jött az első légyhálás szak, és elaludtam, és az is annyira jó volt, hogy még ezt meg tudtam élni. Hogy legalább ideig eljutottunk. De a végén már tényleg csak azt kérdeztem, hogy mikor lesz a műtét. És toltak be a műtőbe, és nem tudták, hogy altatnak, vagy még van idő spinális érzéstelenítésre, és szerencsére volt idő, úgyhogy legalább nem maradtam le a második fiam születéséről, aminek nagyon-nagyon örülök. És egy teljesen más hangulatú műtét volt, ahol velem foglalkoztak, a férjem vitte ki a kisfiunkat a műtőből, és el sem vették tőle, hanem ott volt végig vele, aztán velem. Amíg föl nem tudtam kelni, addig is ott volt mellettem a papa. Hogyha bármi volt, akkor csak csöngetni kellett, és jöttek, és segítettek. Ugyanúgy cicire került. Nem jöttek haza, hogy miért csak 5 grammot teszik a gyerek, vagy miért csak 10 grammot. Senki nem szólt be, hogy mennyit sír a kisfiam. Nem mosdatták le, én megkaptam magzatmázasan, és az annyira jó volt. És teljesen más ég és föld volt a kettő. A császármetszés után is pikpak föl tudtam állni, az első zuhanyzásnál segítettek lezuhanyozni, és onnantól kezdve el tudtam látni a kisfiamat, nem éreztem azt, hogy most akkor keresztbe vágtak, és mennyire fáj. Szerintem nagyon hamar sikerült regenerálódnom is. És annyira jó volt megélni, hogy egyrészt nem egyedül voltam, azt is, hogy a testem tudta a dolgát, külső behatás nélkül, senki nem jött, hogy akkor ezt csináljuk, azt csináljuk, és ezért olyan hálás vagyok a testemnek, hogy ez a része sikerült, hogy legalább otthon nyugodtan, békében tudtam vajudni. És talán az elsőnél annyira bánom, hogy én nem voltam határozott, hogy nem voltam ennyire tájékozott, hogy én nem tudtam nemet mondani, pedig mondhattam volna nemet, és akkor talán máshogy alakul. Ott kellett volna hazamenni, mikor mondták, hogy akkor a férj haza, és
én bent maradok. Ott kellett volna a férjemmel hazamenni. És én ezt mai napig bánom, és nem tudom, hogy meg tudom-e bocsájtani magamnak, hogy a fiam így indult az életben. Neki is megadhattam volna azt a melegséget, ami járt volna neki.